Sziasztok! Én Renátó vagyok, ez pedig itt a Samsung Galaxy S23 FE. FE, mint Fan Edition, Samsungnál ez azt jelenti, hogy zászlós hajó funkciók elérhetőbb áron. Ez a vonal a Galaxy A szériánál magasabb szintet képvisel, de a sima S széria alá van pozícionálva, szóval valahol a kettő közé van belőve. Az elődjéhez képest több dologban is fejlődött, egészen jó telefon lett, szerintem sikeres lesz, de persze vannak negatívumai is. A videóból kiderül, hogy milyen. Kezdjünk! A kicsomagolás nem tartogat nagy meglepetést, az utóbbi években ugyanezt kapjuk a Samsungoknál. Felül a telefon van becsomagolva, illetve egy kisebb dobozban vannak a tartozékok, ami a SIM-tű, pár tájékoztatófüzet, valamint az USB-C kábel. Adapter már évek óta nincs a dobozban. Nézzük a telefont, ebben a gyönyörű szép lilában érkezett hozzám, igazi színes egyéniség. Szerintem eléggé eltalálták ezt a színt. Rég láttam ilyen jól mutató egyedi színt, és minden fényben egy picit máshogy néz ki. Az egyediség a dizájnról már nem mondható el, ez egy az egyben az A54 és az S23 széria külsejét kapta meg. Hát ránézésre nagyon nem lehet megmondani, hogy melyik, maximum a szín és a méret alapján lehet megkülönböztetni. Anyaghasználat terén is az A54 és az S23 között van, a hátlap az Gorilla Glass 5 üveg, korábban ez ugye műanyag volt, szóval itt előreléptek. A keret alumínium, matt felületű, nagyon kellemes a tapintása és kicsit le van kerekítve, hát igen jó kézben tartani emiatt. Az előlap is Gorilla Glass 5, ez viszont visszalépés az S21 FE Victus üvegéhez képest. A kialakítás IP68-as, azaz teljesen vízálló. Érdekes módon egészen nehézre sikerült, 209 g-ot nyom, ezzel elég sokat hízott, de legalább nem érződik műanyag játékszernek. Az A szériához képest tehát üveghátlapot, alukeretet és egy szinttel jobb vízállóságot kapunk, míg az S szériához képest gyengébb Gorilla Glass védelmet kapunk elől és hátul egyaránt. A gombok a jobb oldalon vannak, nagyon jó helyen, a SIM tálca felül, alul pedig van egy hangszórórács, ennek a párja a kijelző fölött levő alig észrevehető beszédhangszóró. A hangzás minősége jó, van basszus is, és az énekhangok is tisztán szólnak, no meg elég hangos is, és van Dolby Atmos támogatás. Kamerán keresztül röviden ilyen, hogyha érdekel az egész felvétel, a leírásban megtalálod, ott meg tudod hallgatni. Nézzük meg szemből. Ami egyből szembe tűnik, az sajnos az elég vastag kijelzőkáva, és alul ráadásul még vastagabb, ezen azért spóroltak, emiatt szemből inkább A szériának lehet nézni, mint S-nek. A kijelző 6,4 hüvelykes Dynamic AMOLED 2X 403 ppi-s pixelsűrűséggel, szóval nagyon szép, éles képe van. A képfrissítés adaptív 60 és 120 Hz között váltakozik, és van HDR10 Plus is, a fénysűrűség pedig maximum 1450 nites, ami bőven elegendő napfényben is. A megjelenítő tényleg nagyon szép képet ad, jók a színek, van több színmód is és kalibrációs lehetőség, nagyon éles a képe, jó a mozgás megjelenítés és nagyon jó a kontraszt is, szuper ez a panel. Van Always On Display mód is, de ez 60 Hz-en fut, szóval egy kicsit azért szívja az aksit. A vastag kávától eltekintve ez nagyon-nagyon rendben van, bármilyen tartalomfogyasztásra kiváló, szerintem aki ezt megveszi, panaszkodni nem fog rá. A kijelző alatt van egy újranyomat olvasó is, ami gyorsan és pontosan dolgozik. Hardware terén általában egy korábbi zászlóshajó csipet kapnak az FE modellek, és ez most sincs másképp, de van érdekesség, mert ismét kettőféle processzorral szállít a Samsung, régió függő, hogy hol melyik kerül bele. Snapdragon 8 Gen 1-jel, illetve Exynos 2200-zal kapható a készülék, ez utóbbi érhető el Európában. Nem mai darab, az S22 szériában ismerhettük meg tavaly, sajnos egy kicsit gyengébb, mint a Snapdragon, mindazonáltal ez egy kicsit túl van lihegve, mert egyáltalán nem gyenge. Tárhelyből 2 opció van, 128 vagy 256 GB közül lehet választani, ez nem bővíthető.
RAM-ból 8 GB LPDDR5 van a telefonban, ehhez még akár további 8 GB virtuális RAM adható. Ez a hardware így ahogy van, egy az egyben az S22-ből lett átemelve. A teljesítmény a telefon használatához, az appokhoz bőven elég, a használati élmény az abszolút folyamatos, akadásmentes, multitasking is simán megy, úgy mint a villám. A benchmark eredményeken az látszik, hogy egy olyan bő 20%-kal van lemaradva az aktuális csúcstelefonoktól CPU terén, GPU teljesítmény az, amiben érezhetően gyengébb. Ez azt jelenti, hogy a CPU az tényleg bőven elég erős bármihez, a játékoknál viszont érezhetően gyengébb az aktuális csúcskészülékeknél, de mivel ugye ez nem egy játékra szánt telefon, nem hiszem, hogy ez bárkinek gondot fog okozni. Játszani azért teljesen jól lehet vele, a szokásos címeket jól viszi, ezzel nincsen gond, de kevésbé optimalizált, mint a Snapdragonos telefonok, néha emiatt van egy-egy kisebb mikrolag. A hőmenedzsment az viszont nem a legjobb, stresszteszt alatt, főleg GPU terhelés mellett körülbelül 40%-ot visszavesz a teljesítményből, és közben nagyon melegszik is a készülék. Normál használat esetén viszont egyáltalán nincsen kellemetlen melegedés, de egy komolyabb játékidő után azért érezhető itt a készülék tetején a hő, de nem kellemetlen. Alapvetően tényleg teljesen korrekt a teljesítmény, de Snapdragonnal azért egy 15%-kal többet nyújtana, de az most csak a kanadaiaknak és az amerikaiaknak jut. Adatkommunikáció terén naprakész a készülék, 2 nanoSIM mehet vele, van eSIM is, van gyors 3.2 Gen 1-es USB port, NFC, Bluetooth 5.3 és Wi-Fi-ből pedig 6 e-szabvány. A GPS gyors, pontos, a térerő jó, a hívások minősége pedig kiváló. Szoftverből Android 14 van a legújabb One UI 6-tal, és minden funkció benne van, ami az S23 szériában, például a DeX asztali mód is, tehát szoftver szempontjából abszolút zászlóshajó a telefon, no meg a frissítésben is, 4 év rendszer és 5 év biztonsági frissítés az ígéret. A használata már a jól megszokott Samsung, szerintem ez az egyik legjobb rendszer, rendkívül személyre szabható, témák, ikonok, widgetek, van minden, van szokásos Edge panel is, a tárgy eltávolító funkció is megvan a fotóknál. Funkciókban és alkalmazásokban gazdag, és minden átlátható, könnyen tanulható. Előre telepítve pár Samsung és Microsoft alkalmazás van, na meg ugye a szokásos Facebook, Netflix és Spotify. Nincsen semmi komoly újdonság, amit külön ki lehetne emelni. A vezérlőközpont egy kicsit megváltozott külsőre, de tényleg mindenem megszokott, remek és stabil ez a rendszer, és a Samsung mindig gyorsan frissíti, van NOx eszközvédelem is, a szoftverben tényleg abszolút csúcs ez a készülék, és Android fronton a legjobbak között van. Az aksi az 4500 mAh, viszont az Exynos hátránya az pont az energiahatékonyság, így átlagos teljesítményt hoz, bő egy nap hozható ki a telefonból, körülbelül ilyen 6 órás kijelzőidővel lehet számolni, ennél azért vannak sokkal jobbak is. A szabványos PC már üzemidőteszten elért eredményével azért a hátsó feltájban kullog. A töltés 25 wattos lehet vezetékesen, és 15 wattos vezeték nélküli töltést is támogat. A töltési idő Samsungos, a konkurensekhez képest lassabb. 30 perc alatt 57% tölthető bele, a teljes töltés pedig 1 óra 13 perc volt nálam. Kamerák. Itt is van előrelépés az S21 FE-hez képest. Az S23 FE-be egy 50 megapixeles főszenzort raktak, az ultraszéles egy 12 megapixeles darab, és van egy 8 megapixeles, 3-szoros optikai nagyításra képes telefotólencse is. A selfie kamera az egy az egyben az S22-ből jött, ez egy 10 megapixeles darab, autofókusza pedig nincsen. A nappali fotók a fő egységnél nagyon szuper minőségűek. Szépek a színek, a kép éles, részletes, jó a dinamika, nincsen zaj, nagyon elégedett vagyok vele, a kategóriájában nagyon jól teljesít. Az ultraszéles is egészen jó és nagy a látószöge is, a fotó minőség teljesen rendben van, de kevesebb a részlet, és a széleknél jóval lágyabbak a fotók. Ebben a prémium középkategóriában rendben vannak ezek a fotók is. A telefotó 8 megapixeles, de 12 megapixeles fotókat csinál, szóval felskálázza digitálisan.
A végeredmény így is jó, szép színek, kontraszt, dinamika jellemzi, és a részletesség is elegendő, igaz, azért jóval kevesebb a részlet, és a színkezelés eltér a másik 2 egységtől. Portrézni 3 nagyításban is lehet, 1, 2 és 3-szoros opció is van, a háttér elválasztás általában jó, én teljesen elégedett vagyok a végeredménnyel. A selfie kamerával is elégedett vagyok, van 2 látószög, a színek pedig jók, a dinamika jó, a részletesség is teljesen szuper. Éjszaka van automatikus éjjeli mód mind a 3 hátsó kamera esetén, bekapcsol, hogyha úgy érzi, nincsen elég fény, de most így karácsonyi díszkivilágításban ritkán kapcsolt be. Az elsődleges kamera fotói remek minőségűek ebben a kategóriában. Jó a részletesség és a dinamika, zaj pedig kevés. Tényleg jók ezek a fotók. Az ultraszéles képek azok gyengébbek, kevesebb a részlet, lágyabb és zajosabb a végeredmény, de a kategóriájában abszolút rendben vannak ezek a fotók is. A telefotót azt nehéz értékelni éjjel, mert ilyenkor trükközik a telefon, ritkán fotóz a telefotóval, gyakran az elsődleges szenzort használja 3-szoros digitális nagyításban. Ezeken a fotókon kevesebb a részlet, de egyáltalán nem rosszak. Videózni 8K 24 képkockával lehet az elsődlegesen maximum, 4K 60 képkockával a selfie kameránál, a többinél pedig 4K 30 képkocka érhető el. Mindhárom hátlapi kamera stabilizált. Mindhárom hátlapi kamera videója rendben van nappal. Az elsődleges esetében nagyon jók a színek, a dinamika. Az elektronikus képstabilizálás is rendben teszi a dolgát séta közben, viszont a részletesség azért lehetne egy kicsit jobb is. Az ultraszéles felvétele is jó, jók a színek és a dinamika, de szemcsésebbek, zajosabbak a felvételek, a telefotó is zajosabb és még kevesebb a részlet, de alapvetően rendben vannak. Éjszaka az elsődleges kamera videó felvételei egészen jó minőségűek, minden jól kivehető, jók a színek is. Az ultraszéles jóval gyengébb, sötétebb, nagyon zajos, és ugyanez figyelhető meg a telefotónál is, elmosódott, zajos. De így is körülbelül átlagos ebben az árkategóriában. Összességében a kamerák terén jó a telefon, a fotók terén szinte minden körülmény között, a videók terén pedig nappal jól dolgozik az S23 FE, és a kamerák minőségét is tökéletesen belőtték az A54 és az S23 közé. Nézzük az összegzést. Alapvetően egy remek kis telefon lett az új S23 FE, jó az ergonómia, a kijelző minősége és a hangzás is jó, a hardware ereje korrekt, a fotók, videók terén pedig a középkategória és a csúcs telefonok között van félúton, szoftverben pedig konkrétan csúcs szintű. A hátrányok közé sorolható az üzemidő és a töltés sebessége, valamint a vastag kijelzőkáva és a Gorilla Glass 5 üveg. Az árazás most annyira nem lett durva megjelenéskor, mint annó az S21 FE-nél volt. A 128 GB-s modell 280, a 256 GB-s modell 305 000 forint lista áron jelent meg. Hivatalos helyen január 17-ig megvásárolva adnak mellé egy Galaxy Buds FE fülhallgatót is, ami külön egy 40 000 forintos tétel lenne. Ez annyira nem rossz ajánlat, viszont a videó felvételének pillanatában, december 20-án már az S23 is kapható hivatalos helyről közel ugyanennyiért, ami azért nem Fan Edition, azért az egy prémiumabb vonal minden téren, és ugye januárban jön az S24 széria, ami tuti, hogy leviszi majd az S23 széria árait. Éppen ezért én azt mondom, hogy az S23 FE-vel is érdemes inkább várni egy kicsit, az ára úgyis hamarosan beesik majd jóval 250 000 alá, akkor azért már egészen jó vétel lesz, illetve biztos, hogy szolgáltatói kínálatban is lesznek majd jó ajánlatok 2024-ben. Én mindenkit türelemre intenék, várnék vele egy pár hónapot. Ezt a telefont most egyébként ügyesen összerakta a Samsung, igaz, hát nagyon nem erőltették meg magukat, mert ez egy kvázi újra kiadott S22 itt-ott kisebb spórolással. Azért maradjunk annyiban, hogy ezt S22 FE-nek kellett volna elnevezni, és tavaly kellett volna érkeznie, de valamiért akkor kihagyták. Ti mit gondoltok róla?
Kíváncsi vagyok a véleményetekre, beszéljük meg a komment szekcióban. A figyelmeteket köszönöm szépen, hogyha tetszett a videó, akkor kérlek dobjatok rá egy lájkot, és iratkozzatok fel a Rendtech YouTube csatornájára, hogyha kíváncsiak vagytok még hasonló tech tartalmakra. Legyen szép a napotok, sziasztok!